Most következik. Bizony, ahogy mondtam, ahogy említettem, kicsi átállás. És remélem mindenki jól érezte magát, az is, aki tegnap is itt volt, az is, aki ma egész nap. És most megint csak jön egy olyan pillanat, ami kiemelkedő a mai napon. Úgymond a mai nap I betűjére teszi a pontot, hiszen egy olyan program lesz, aminek maga az a címe, hogy ilyen még sohasem volt. És bizony nagyon ügyes táncosok, táncütesek közreműködésével, nagyon ügyes énekesek, zenészek, zenekarok közreműködésével történik a ma esti mezőségi bál. Akik közreműködnek, az Angyalföldi Vadrózsa táncegyüttes, Budapest főváros Bartók táncegyüttese, a BEM táncegyüttes, Corvinus Közgáz táncegyüttes, ELTE táncegyüttese, a Gödöllői táncegyüttes, a Jásság táncegyüttes, Kertész táncegyüttes, a Rákospalotai Szilas táncegyüttes és a Szentendrei táncegyüttes. És bizony nagyon jó énekesek, a szakma krémjei fognak most énekelni. Herczkó Ágnes, Lakatos Anna, Erdélyből, Ördöngős Füzesről, Navratil Andrea, Szalóki Ági, Szilágyi Anna, Erdélyből Melegföldvárról, és a zenészek közül Juhász Zoltán, Gombai Tamás, Horsa István, Pap István Gázsa, Vizeli Balázs, Fekete Antal Puma, Dór Róbert, na és a zenekarok, akik elmaradhatatlanok itt a történetből, hiszen itt lesz ma este a Muzsikás, a Tükrös, az Üsztürű, az Eszterlánc és a Magyar Palatkai Banda is. Ünnepet is szeretnék megemlíteni. Én így nevezem, hogy ünnep, hiszen a magyar táncházmozgalom, a magyar népzenei szakma egy kiemelkedő egyénisége van itt velünk, mint hogy máskor is már a táncház találkozón eljött, de igen kerek és igen komoly születésnapot köszönhetünk neki, és mindannyian nem csak a munkásságát, hanem ezt a korát is példamutatónak érezhetjük, hiszen 90 éves, és neki nagyon sokat köszönhetünk. A szakma igazi nagy embere, és méltán, tiszteletre méltó embere, Kallós Zoltán. Köszönjük őket nagy tapsal! Felvállaltuk a diszlexia, diszgráfia, sok-sok diszkalkulója, mindenféle problémás gyereknek az oktatását, és ezt a klasszikus zenefronton nagyon nehéz, ott rögtön kottát kell olvasni, ugye lemásolni azt, ami a kottában van. Hallás után sokáig nem fog menni, és ezeket a gyerekeket, akik amúgy kiválóak, csak ugye a kotta az nem megy neki, szoktuk a népzene szakra is
átirányítani, ahol a türelmes kollégák fantasztikus sikereket tudnak ezekkel a gyerekekkel elérni. És a gyerekek... Szólt a beszélgetésbe. Tudja-e, Rózsika? Mi olyanok voltunk, mint a kicsi fa, melyiket elültetik, és ebbe, hogy gyökeret ver, feles szaggatják, s aztán teszik más helyré. Tudja-e, a fák nemes bírták volna ki, de mi kibírtuk. És úgy érzem, hogy mi bukovinai székelyek itthon vagyunk ebben az országban. De mi legeslegszebb, azt magadban rejted, azt magadban rejted, te gyönyörű lelked. Szerelem, szerelem, átkozott szerelem, miért nem termettél volt minden fal tetejen? Mert Rézsi keresztanyó volt a hadügyminiszter. Na ő örökké perlekedett mindenkivel. És Rózsi keresztanyó volt a titokügyi miniszter. Már olyan titok nem volt a faluban, miről ne tudott volna. És volt ott egészségügy, oktatás, úgyhogy nálunk rendes parlament volt, hallják esténként.
De alacsony a cipőm sarka, de jó járás, esik rajta. Annyit adok én magára, mint a cipőm járására. De annyit adok én magára, mint a cipőm sarkanyára. Szerencsés jó napot adjon az Úristen! Hála, hogy a napra felvírattunk éppen. Eljött a perc, mikét magzatjuknak, oltárhoz kell állni, mint szép mennyasszonynak. Eljáratba jöttünk mi is hajlékba, hogy elvezessük őt az Isten szent házába. Kérjük tisztelettel a kedves szülőket, engedjék az útra kedves gyermeküket. Ámen. Hey!
többen mulasson. És minden kedves önöket nótát mulasson, és ajándékból egy új pálcipőt varrasson. De el ne kapkodjunk semmit a világért, a táncot én kezdem, a többi a záért. Mindenki táncolt vele egy kurtát, csak fölött tiposság a cipője orrát. Gondolok arra, hátul milyen drágán adják. Különben is lesz majd kiadása, ez nem kicsi összeg egy gyerekkocsiján. Tud-e táncolni? Meg kell azt próbálni. Kérem a melyasszony, hogy jöjjön meg táncolni. Te meg zenei, sportkod meg a hegedű nyakán. Nézd meg, hányan táncolnálunk. Hadd látom, mit tudod. Húzzál! Mégis göndörre fésülő a
társadalmi kapcsolati vezetőjét, Bocskai István. Jó estét kívánok! Nagy örömes szervezőnek és azt gondolom támogatónak még inkább, amikor egy eseményen ilyen sokan vannak jelen, mint a táncház találkozó. De azt gondolom, hogy nem véletlen ez, hisz ez a muzsika és a magyar népzene egyik ünnepe, és ezen az ünnepen ünnepelni jöttünk. Itt vannak azok a jeles képviselői magyar zenének, magyar muzsikának és magyar táncnak, akiket hamarosan ki is tüntetünk, illetve elismerjük az ő munkájukat. Tehát először a táncház díj nyertese, mégpedig a Tázó Együttes. Köszönjük szépen a nevünkben is. Mindannyiunk nevét elmondtam már, de megérdemlik, hogy megismételjen, tehát Enyedi Ágnes, Raskóczi Lídia, Benke Félix, Németh László, valamint Sófaldi Kiscsaba, és sajnos munkája miatt nem tud jelen lenni. A táncosaink pedig, akik a táncház érmét és az ezt igazoló elismerő oklevelet kapják, megismételném akkor, tehát Csakai László, Manzoltály József, akit mindannyian Buderként ismertünk és tiszteltünk és szerettünk. Az ő nevében sajnos már csak közvegyei gyermekei lehet társadalmi. Németh Ildikó, párja, Szabó Szilárd, Önöket és az egész Martin György Néptáncszövetség államűsorán köszöntöm Önöket. Lábam termett a táncra, szemem a kacsintásra. Ezt a címet adtuk a ma estig államűsorunknak.
nagyon egyszerű a dolgom, én nem is tudom, hogy mit fognak táncolni itt az emberek, őszintén megmondva. Ők leegyeztették a zenekarral, és ami az erő ebbe a műsorban az az, hogy egy család együtt táncol. Ami nem hívnak, és arra kértek, hogy most vezessen végig, és mutassam be önöknek az idei Egri Szólótánc Fesztivál ifjúsági tagozatát. Nincsen néki jó kedve. Nincsen néki jó kedve. Nóta, szegény medvét megfogtál, táncolni fel. Nem ismertem, jaj, de jó ülletem én. A fény hallgass ne jaj, nem állunk a mennyórán. Az éjszaka se jaj, nem adunk a mennyórán. Magadnál végig a lámpadat. Nem tudom visszatartani magam. Képzelj el, ez az Ambrus, a Katinak a férje. Az éjjel megtojott. Mit? Megtojott. Tudja, mit tojott? Ha mit tojott, mondják nekem, de tessék, milyen pletykások, egyből elmondták el. Tessék, elmondták. És hányat tojott? Már meg kettőt? Hát kértek, már hozzáraktak egyet. De nem is kettőt tojott, hanem hányat? Hármat tojott. Nem. Hányat? Nézd meg, milyen pletykások ezek a lányok. Nem négyet adtak hozzá. Jaj, ez a mámasszal. Tojás, ugye meg kellek ígérni, hogy senkinek nem fogja elmondani. Jaj, persze, nem fogom elmondani, csak hát, na, hadd szaladjak egy kört a ház körül, aztán majd jövök. Viszlát! Viszlát!
ez így ment egész estig. Mindenkit ismerni fognak, de azért elmondom a nevüket, hiszen Lajkó Félix mellett szerepelni fog Brasnyó Antal, Csobán, Szabó Csobán Gergő, Porteleki László fog hegedülni, közreműködik, illetve Csizmadia Anna fog énekelni, és Tintér Gabriella. A fanfára komplexesen maradt ki a történetből, és bizony Szokolai Dongó Balázs fogja még fűszerezni ezt a ma esti produkciót. Azt hiszem, mindenkinek jól fog esni azok a szép dallamok, amiket egy kicsit átvarázsolva, Lajkó Félix zenei igazán új, egyedi, virtuóz stílusában meghallgatva, újjávarázsolva a dallamokat, és egy teljesen más zenei világba csöppenve egy órát együtt tölthetünk ezzel a jó érzéssel.
vannak a nullon a csillagok. Mint meg annyi szép leányszem úgy ragyog, sötét árnyat vetnek a fák a házak, unalmukban egyebet sem csinálnak. Sötét árnyat vetnek a fák a házak, unalmukban egyebet sem csinálnak.
megtiszteltető közönségünk az Ilyen még soha nem volt című mezőségi táncműsort látták. Tapsot érdemelnek a műsor alkotói. A rendező Szűcs Gábor. A zenei rendező Árendás Péter. Alkotó társaik Busai Norbert és Fondák Kristóf. Köszönjük szépen, és biztatnak mindenkit arra, hogy a most következő össztárcban, amiben a Magyar Palatkai Zenekar banda fog muzsikálni, mindenki nyugodtan vegyen részt, és ugyanígy vegyen részt a jövőben is, itt a táncház találkozókon. Jó szórakozást, és viszontlátásra!